Na tehát itt is jönk a FNAF Into the Pit-nek a folytatása, onnan fogok folytatni, a tartottunk az első éjszakán, ugye, ahol Osso által éppen ki kellett innen hozni. Ja nem, nem nagyon kellett kihozni, mert tehát ugrál már az ajtó, ami azt jelenti, hogy már ki fog jönni. Jó, tehát egyből így kezdünk. Oké, itt már megvolt az, hogy felhívtuk annyit, igen, itt már mindenképpen megvolt, ugyanis azt írja ki a küldetés. De azt írja ki a küldetésünk, hogy jusson ki, tehát mindenképpen kifel kell menni, hogyha feltételezem kell ott. Valószínűleg a Living Room-ből kimegyünk. Szóval örömmel hallom, hogy rajtam kívül is szerintem mindenkinek tetszett ez a játék. Egy darab negatív kommentet nem láttam erre a játékra, ami nagyon-nagyon jó, mert teljes mértékben megérdemli azt a hírnevet és a sikert, amit szerez. Ugyanis kegyetlen jó. Szóval, próbáljunk meg kijutni a lehető legnagyobb biztonsága, hogyha most jól hallom, Springtrap most ment át itt jobbra, ami azt jelenti, hogy én itt most ki tudok sunyulni a kijárat fele elméletileg. Nem? Mi ez a hang? Nem létezik, hogy itt van, nem. Én viszont kijutottam. Cső. Hova megy? Vissza a balpithez? Csak úgy szimplán visszafutunk. Hallott, hát itt van egy kon... Hát ez egész hurrikán haló. Oké, azt írják, hogy a balpitbe kell mennünk, de mi van, hogy én tehát elmegyek a suliba például. Iskola első night. A balpitbe kellett volna menni, basszus. A balpitbe kellett volna menni, az ott ki. Na várjál, körbe szeretnék nézni mindenhol. Te ki vagy? Te vagy ez a sulinak a maszkotja? Vagy nem tudom. Oké. Be tudok menni a suliba? Nem, ide nem jöhetek ma éjszaka. Jó van, tehát akkor esténként nem nagyon mehetünk suliba. Jó, mondjuk ez alap szerintem, de jó. A könyvtárba esetleg befogadnak minket estére? Hát, ha itt tudunk maradni estére. Fiam, és technikailag otthon nem biztonságos, hogy a könyvtárba csak beengedek, nem úgy tűnik. Nagyon-nagyon nem úgy tűnik, eléggé szomorú, és semmit nem is lehet ott csinálni, hogy nem is tudom, hogy miért lehetett oda menni. De hé, de itt van a malom. Aha, nézzük meg a malmot, itt dolgozott apukánk, és ezt ugye bezárták, szóval emiatt vagyunk ugye gatya financiális szituációban. Nézzük meg, hogy mi van a malomban. Elhoztam egy puzzle matrixot, az mit tesz ki? Ez egy chipnek tűnik, egy 14 pines chip, ami random puzzle-öket generál a játékban. Én nem tudom, de itt látok valamit, amit tehát így kitartja a kezeit, és van neki egy szeme. Fúj, biztos vagyok benne, hogy ez a szemét az már itt van, amióta bezárt a malom. Na de mi ez a kézitlen? Egy patkánycsapdát kaptunk? Vagy hát egércsapdát, hét technikailag ugyanaz végül is, csak az egyik nagyobb, mint a másik, nem baj. Szerintem ugyanúgy el lehet őket kapni, ahogy... Az ilyen tipi... Ja nem, ez a ketreces megoldás, jó, azt hittem az a csapós, oké, ez egy... Nem, ez unironikusan egy patkánycsap, de ez nem egy egércsapda, mert hogy azok nagy... Mindegy. Jeffnek szüksége van még több ilyenre, oké, hát figyelj, én hoztam neki egyet, ingyen is bérre mentem, hogyha ad érte egy szelet pizzát. Az a föld legjobb trédje lesz, hallod? Szia Jeff, mi a helyzet? Jeff? Eléggé későn jöttél vissza, gyerek. Szüleid tudják, hogy itt vagy. Igen, apu elégette a vacsorát, szóval vészhelyzet pizza. Mit csinált? Rámen tésztát. Ó, már mint a mikrósat. Igen. Igen, én is csináltam már ezt. Elfelejtesz hozzá vizet adni, aztán a szag az örökké valóságig kísért. Hogy felejtesz el az instant tésztába vizet rakni? Életemben nem hallottam még ezt. Mi van a menün? Elég jó tűnik, hogy a mai nap a speciális pizza és ital kombó van, $3.50. Ugyanaz, mint amilyen minden nap szokott lenni. Jó van, itt is bemeltünk a pizzázóba, vagy jobb oldal... Na várjál, játszhatunk az arcade gépekkel? Az összes játék a múltból még mindig itt van. Elég jó tűnik, hogy eléggé rossz állapotban vannak az évek után. És egyikük sem néz ki játszhatónak, mert annyi alkatrész hiányzik, de várjál, én nekem van egy ilyenem. Ezt nem lehet használni ilyenkor az itemeket, vagy valami? Nem hiszem, hogy lehet használni. Nem, nincsenek meg a megfelelő tárgyaim ehhez, amit keresnem kell valahol. Oké? Nincsenek meg a megfelelő tárgyaim, oké? Tehát meg tudjuk javítani őket technikailag, hogyha jól értelmezem? Ez... Nyer egy ingyen látogatást a Freddy Fazbear's pizzázójának a gyárába. Oké, a nyeremények azok még mindig itt vannak? Nem, még mindig nincsen meg a megfelelő tárgy, még mindig nincsen meg a megfelelő... Melyikhez van meg? Tehát szereztünk egy chipet, ami random puzzle-ek. Bro hackkel. Oké, ez működik, eléggé úgy tűnik, és kiszedtem az egész tokenrendszert, hogy végtelenszer tudjak játszani. Hé, úgy néz ki, hogy vannak még benne jegyek is. Annyira örülök, hogy végignéztem, hogy apám random dolgokat javított meg az évek alatt. Jól van, játszhatunk is vele akkor? Akkor az első arcádia... Basszus, hallod, ez nekem sose ment. Én nem értek ezekhez, de akkor itt az ideje megtanulni egész 19 évesen, hogy hogy működnek ezek a szutykok. Hát valami ilyesmit tudok elképzelni, hogy a fejét akkor most fel kell vinni, de akkor a kezei azok meg tehát itt len lesznek, úgyhogy... Valami... ilyesmi kellene... Hallod, én nem tudom, hogy mit csinálok. Oké, az a fül az most jó helyen van, semmi más nincsen jó helyen. Ott már sikerült lenne összeraknom a fejét nagyjába. Én abszolút nem tudom, hogy ezek hogy működnek.
Soha nem tudtam egy darab ilyet kirakni egész életemben. Forgassuk meg ezeket, csavarincsuk, várjál. Mit kellene felvinni? Ja igen, ezt a fül elemet szeretném most mit felvinni. Ami azt jelenti, hogy így kell forgatnunk a puzzle-t valahogyan? A bal felső elemet most már nem szeretném bántani, mert az már megvan, nem? Ez már majdnem jó. Várjál, ez már majdnem jó. Az arc elemet ide jobbra visszük szépen, és akkor a... Ez meg ilyen, hát orr, majdnem, hogy orr egyébként, bocsi, hogyha tényleg remeg megint a kamerám, csak mindig rázom a lábamat, hogyha izgulok. Jaj ne, csavargatni kell a füleket, pedig azok már jó pozícióban voltak, nem jó ez így, nem. De ahhoz, hogyha te azt ki akarjuk hozni, akkor mindenképpen ezt kellene oda felvinni. Ami azt jelenti, hogy így csavarjuk meg őket. Ugye nem megy ez nekem. Szerintem egyáltalán nem jól csinálom. Majdnem, de hallod, meg a végén megpróbálom ezeket kirakni, basszus, pedig amúgy abszolút nem raktam még ki soha egy darab ilyet se egész életembe, de... Ezt most nem mondod komolyan, majdnem. Hogyan lehetne úgy megcsavarni, hogy ez maradjon ott benn középen? Hát, hogyha így csináljuk, akkor az nem jó, mert bele kell vinni egy picit a másik oldalba is szerintem. Aha, ez már kezd jó lenni szerintem, nem nagyon tudjuk kihozni innen őket. Így talán? Kell valami algoritmus, amivel lehet őket cserélgetni. Majdnem. Majdnem jó. De ez, és ez hova megy egyébként? Ez ide jön ebbe a sarokba, gondolom? Ja nem, ez jön... Mi? Ja nem, ez megy bal a sarokba, tehát ez jönne ide. Hú, hallod, ez agykapacitást meghaladja eléggé rendesen. Bro kirakta. Oké, har-har, meg minden, hallod? Hát megvan, Freddy, kiraktuk. 2 perc? Nem olyan rossz szerintem 3 perc alatt egy ilyet kirakni, úgyhogy azt se tudom, hogy... Te... Lehet ilyen automatikus screenshotokat csinálni, UI-am, meg minden? Zseniális, oké. Oké, új zenét feloldottunk, a Slidey Pieces Puzzle-t gondolom, az a zene, ami ment ez alatt. Hé, elég úgy tűnik, hogy kaptam néhány jegyet. Zsír, be is tudjuk őket váltani? Felszedtem valamit, egy ősrégi... hangszórót, hogyha jól láttam? Mi a francok vannak még itt? Nem tudom, de ez... Akkor most... Nem, nincsen meg a megfelelő... Ja, mert azt is meg kéne javítani. Jézusom, ez rendkívül szórakoztató lesz, hogyha tehát csak úgy szimplán minden nap visszajöhetünk ilyen dolgokat csinálni és játszogatni. Jézusom, mennyi küldetés van. Ja, mert ezek be... Ja, felírja az összes előző küldetés is, jó. Na mindegy, figyelj Jeff, hogyha nem állsz ellenébe, akkor én most bezutjanok ide és kérnek tőled egy ilyen vészhelyzeti pizzát, hogyha... várjon, a Freddy-ek itt lesznek? Nem hiszem, mert az Jeffnek a pizzázója, ugye el sem mosogatta? Úristen, ez a Jeff az nagyon lusta, hallod? Springtrap elméletileg nem lesz itt, mert eredetileg sem volt itt, nem? És itt most esetleg hátul? Egyébként valaki írta, hogy ez Bonnie-nak a gitárja összetörve. Most, hogy tudom már, hogy mire volt ez a színpad, még mindig nem tudom elhinni, hogy ez valamiféle animatronik szórakozási hely volt. Hát figyelj, pedig az volt, én ide rakhatok le egy egércsapdát valahova, mert hát feltételezem, hogy ez mindegyik olyan item, amit majd fel tudunk használni valamire. Úgyhogy gondolom, hogy ezt valahova ide le tudnánk esetleg elestem? Ez most komoly? Random, hogy mikor esek el, vagy tehát kifejezetten itt esek el? Random, hogy mikor esek el, jó. Ezzel tudunk mi valamit csinálni? Nem. Én szerintem ezt a patkánycsapdát pedig valahova ide kéne rakni, de hát tudom, nem tudunk benézni, igen, tehát az még mindig zárva van, jól van, akkor azt ki is hagyhatjuk, és akkor kivehetünk inkább a túloldalon. Na Balpit, mi a helyzet? Itt van a Balpit, a szem. Aha, visszatértünk. Most már le vannak róla szaggatva a kötelek, mondjuk az meg lehet, mert tegnap is ilyen volt, amikor ugye aput kimentettük, nem nagyon emlékszem rá, hogy volt, de mindegy, visszamegyünk a Balpitbe, hát ha jobb lesz a múltban. Oké, most pedig akkor meg kell találnom aput. Ja, mert hogy most akkor ő is ide van ragadva? Mi? Ez egy síró gyerek? Meg lehet, hogy szükség van egy kis segítségre. Oké, nézzük meg, hogy megijedtem ettől a kicseszett questmarkertől, hogy ki keresd meg a gyereket, hogy lehet ilyet mondani. Oké, színpad. Várj. Hol van ez a 3? Ó, nem mondod komolyan. Az animatronikok a háttérben. Ó, hogy fusebox. Apu ezt megmutatta egyszer, hogy kell egy ilyet használni. És mi ezt be akarjuk kapcsolni szerinted? Nem hiszem. Hé, ez a tárca, ez apámé. Valószínűleg itt kell valahol lennie. Hogyha belebújt valamilyen animatronikba, én nem tudom, hogy csinálok. Így néznek ki azok az ízék belülről. Hát az összeget megvalva jobb, mint hogyha hús és vér lenne. Hát figyelj, határozottan jobb, de azért nem teljesen oké. Okay. Elég úgy tűnik, hogy ezt az egyet, ezt javítgatták, de remélem, hogy inkább elromlott marad örökre. Oké, okay, nem tudom ezt itt használni. Mit tudnánk itt használni? Az elemet? Ez most komoly. Ez baj. Ez baj. Nem nyílik. Zsír! Be tudsz kussolni? Nem hiszem, hogy ez most segítene. Ja, lekapcsoltam? Vagy vége lett?
Vége lett, oké, mindegy. Én odaraktam az elememet, habár hogy mi értelme volt, azt nem tudom, de hangos zajt tudtunk csapni. Viszont nem látom értelmét olyan helyen zajt csapni, ahol nincsen búvóhelyünk. Mert tehát mit kezdenék azzal, hogyha ide hívnánk egy szörnyet? Csak úgy szimplán meghalnánk szerintem. Ugyanúgy el lehet bújni? Igen, ugyanúgy be... Ez a síró gyerek. Valaki be van szorulva egy kicsit, Endo. Hallod, ebből springlock lesz mindenképpen. Halló, segíts! Nem tudok kijutni! Hogy kerültél oda? Valami megfogott engem és begyümöszölt. Úgy érzem, mintha ez az izé hamarosan összezárna. Várj picit, szerintem ki tudom lazítani a csavarokat egy csavarhúzóval. Keresnem kell egyet. Jézusom. Bro, várj, itt látok egy érmét. Ez egy token? Aha. Oké, találtunk egy token. Jó, csavarhúzó. Mindenképpen egy csavarhúzóra van most akkor szükségünk, Foxy. Nem Foxy, el van a csavarhúzó. Hol a francba találnánk csavarhúzót? Ha feltételezem, akkor mindenképpen itt ki, nem? Nem, nincsen csavarhúzónk. Ez is hangot tud kiadni, de meg el is tudunk esni, igen. Ajándékdoboz, haló? Valaki... Ne kellene mennem. Nem! Segítsünk neki szerintem. Na várjunk, honnan a francból tudnánk mi... Be van zárva itt? Nem tudom kinyitni, úgyhogy be van ez csavarozva. Ja, mondjuk eléggé egyértelmű volt. Mindegy, akkor vissza még mindenképpen is, tehát akkor erre fel kell valahol egy csavarhúzót keresnünk. Hol a francba találnánk mi csavarhúzót? Spanomat azt meg kell menteni, basszus, ezt nem hagyhatjuk. Ide esetleg be tudunk menni? Ez is zárva van. Bárhova el tudunk menni? Az is zárva van. Jó zsír, hallod Spanom? Megbocsássál, de meg lehet, hogy te ott fogsz maradni. Tehát erre nem tudok úgy nagyon más mondani. Egy hiba történt az előző Freddy animatronikunkkal, és megkérjük az összes vendéget, hogy ne irányítsanak lézert a szemeikbe a fellépőinknek. Köszönjük szépen az együttértés. Ez itt lenne, ez itt egy screwdriver? Nem, az nem az. Hol a francban tudnék egy csavarhúzót szerezni? Ha feltételezem, mindenképpen itt kellene lennie, mert tehát ez a szerelőszoba, vagy miféle izé, de nem nagyon találom. Ja, hogy odaben van a kicseszett csavarhúzó, mert hogy tehát onnan jó. És akkor azt kérdezte az úr, hogy tehát akkor meg lehet, hogy ott látok egy csillagot. Ja, nem az a fenti pörgő csillagokban van, jó, mindegy. Szóval azt kérdezte, hogy meg lehet, hogy Jeffnél van a kulcs, tehát most ugránunk kell a két világ között gyakorlatilag, és a Jefftől kell áthoznunk a csavarhúzót ide. Oké, egy eléggé egyszerű puzzle-nek tűnik, de nagyszerűnek. Lássuk, mi más találunk még erre fele. Szia Jeff, esetleg te nálad nincsen egy csavarhúzó, vagy nem? Egyébként nem gyanúsabb megkérdezni azt, hogy nála van-e a hátsó szobáknak a kulcsa, mint hogy hallod, van egy csavarhúzód? Jó, mondjuk azt hogy magyaráznánk meg? Jó, de ezt hogyan magyaráznánk meg, ugye alapjáraton? Hé hey Jeff, nálad van a kulcsa pincébe? Először a bal pit, most meg a pince. De most komolyan ennyire unatkozol a gyerek? Igen, csak szeretek felfedezni. Hát jó, akkor kössünk egy alkut, csak közszer is köztem. Nem füzetem a kukásokat, és elfelejtettem kicsapni egy csomagot a malom felé ezelőtt. Menj és vidd ki a szemed egy gyerek, utána pedig odaadom a kulcsot, hogyha visszatértél. Ó, de itt egy lámpa, eléggé sötét van odakint. Köszi, de az elem eléggé le van benne merülve. Csak menj át a szemetem valahol kint, eléggé sok érdekes dolgot lehet köztük találni. Új. Oh, nah, van egy zseblámpánk, rendben. Az F-e lehet újra tölteni az elemet. Köszönöm, ezzel pedig tehát benyomik ő, és azt nem tudjuk, hogy véletlenül honnan tudjuk, hogy tehát mennyi elem van benne, vagy azt csak úgy szimplán majd tehát észreveszik. Nekem nem volt egy kicsit elemem egyébként. Én úgy emlékszem, hogy én gyűjtöttem elemeket, de valamiért nem tartottam meg őket. Mindegy, szóval apunak a pénztárcája. Ó, ebből kapunk egy komplet lord. Amikor a kis falunknak a retroboltja megkapta az új Mechazendrelix robotot, apu megígérte, hogy elvisz, hogy megnézhessük. Annyira szerettem volna, de apunak sajnos nem volt pénze, és valaki megvette hetekkel később. És azóta nem is láttam. Az derült ki, hogy apu vette meg. Túlórázott minden nap heteken át, csak azért, hogy meg tudjon engem lepni. Annyira boldog voltam. Hiszen tök jó apukánk volt nekünk. Oké, vigyük ki a szemetet szépen. És akkor tehát a malomhoz megyünk. Ezért lehet körbe-körbe menni a helyszínek között. Oké, ez nagyon-nagyon jó megoldás az őszintén megválva. És akkor ez pedig a töltőképernyő. Azért írja ki mindenhol, hogy Night 1. Azért mondtam azt, hogy úristen, nem kellett volna visszajönni, mert azt hittem, hogy tehát úgy lesz a Night 1, hogy... Mr. Hugs? Nem kellene cseszeget... nem kellene elpazarolnom a lámpának az elemét. Oké, de Mr. Hugs, hát ne cseszél már fel, ez Mr. Hugs mindenképpen. Itt van egyáltalán valami? Ez a malom már 3 éve lezárult, és azóta igazából ebbe a faluba minden kezdett zárulni. Hát persze, mert hát... Na most érted. Ennyi? Jó. Szemét? Ja, nem. Azt hittem, hogy valaki utánunk fog rongyolni, de nem. Ezek a quest markerek, tehát amikor feljön egy izé, hogy új küldetés van, olyan szinte megijedek tőle. Annyira fura a többi relatíva realisztikus hangeffekthez ez a... Szeresd meg a kulcsot! De ez majd valószínűleg hozzászokunk. Elintéztem mindent. Össz gyerek.
Megmentetted a viszkető hátamat. Itt van a kulcs, mint ahogyan ígértem. Kösz szépen, én pedig akkor lemegyek szépen a pincébe, vagyis alaksor, kifejezetten alaksornak hívják eredetileg, de a pincet viccesebben hangzik. Először viszont el szeretnék nézni ebben a világban, az alaksorba. Mert mindig az E-t nyomom meg, melyik játékban van az, hogy az E-vel kellett ezeket váltogatni, nem tudom. Cső? Jó ötlet ez? Itt egy láda? Ott látok csavarhúzókat a falakon. Ez eléggé rozsdás már, mint hogyha évtizedek óta itt lenne, ezért kell a múltban használni. Oké, de a szellőzőtelen megnézzük még. Nope. Hát nincsen értelme használni a szellőzőket. Már eleget cseszegettem Jeffnek a helyével amúgy is. Ja, végül is logikus, mindegy, akkor szerintem mehetünk innen, de ez mi? Ha? Ez alatt van egy elem. Oké, szeretem, hogyha játék díjazza a felfedezés, főleg akkor, hogyha nem... Semmilyen a felfedezés, nem egy üres open world-öt csaptak elénk, hanem egy normálisat. Change my mind, videójátékokban sokkal jobb, hogyha van egy zárt, de kidolgozott helyiség, mint hogyha egy W nyomvatartó szimulátor lenne egy nagy open world-ben, ami üres, mint a retek. Igen, hívhatod open world-nek, és a sok hülye gyerek meg fogja venni, de ugyanakkor, tehát hogyha üres a világ, akkor hogy jár engem békén? Mindegy, kinyitjuk akkor most itt a múltban is, és visszajöttünk akkor a múltban lévő csavarhúzért. Most, ami érdekel, az baj, ott miért van valaki? Miért tudunk elbújni? Ajaj. Ami érdekel engem kifejezetten az az, hogy... Tehát mozog az idő ilyenkor a másik világban, amikor mi itt vagyunk? Valószínűleg mozog az idő a másik világban, amikor mi itt vagyunk, mert hát láttuk már. Mi nem tudjuk leszedni a... Ja, mert itt vannak a csavarhúzók. Na, pont erre volt szükségem. Én félek attól az izétől, az egy kicsit nagy animatronik, én azzal nem szeretnék tárgyalni, jó, azt lekapcsoljuk szépen és mehetünk is ki. Megvan a csavarhúzónk, meg kell menteni a kiszabadult gyereket, beszorult gyereket, hülye vagyok, mindegy. Nagyon-nagyon remélem, hogy tudunk rajta segíteni, mert kéne egy új span, én azt mondom, na figyelj, hoztam csavarhúzókat, remélhetőleg nem kell végignéznünk gyerekként egy springlock failure-t, mert az baj. Oké, sikerült, azt hittem végignézhetik velünk a springlock failure-t. Üdvözlet! Köszi, azt hittem, hogy be fogok oda lenni szorúba örökre. Ez egyik másodperc, még a barátommal beszéltem, és utána... Még egy? Ó, ez olyan, mintha ő lenne, meg lehet, hogy bajban van. Gyerünk, menjünk el és keressük meg együtt. Ahhoz képest, hogy gyerekek vagyunk, ahhoz képest nagyon bátrak vagyunk. Ja, mondjuk literálisan springtrappel töltöttünk egy éjszakát már otthon. Mondjuk nem töltöttük el az egész éjszakát, de sikerült megmenekülni. Mindig inkább menjünk el innen. Várj, de én az apámat keresem. Nem láttál egy magas embert kék pólóval? Mint egy felnőttet? Nem, egyáltalán nem. Figyelj ember, én szeretnék segíteni, de... Azt hittem nem lesz esze. Határozottan volt esze. Hova rak minket vissza a mentés? Ó, ide. Jó, ez... Biztos, hogy jó ötlet volt az. Nem vagyok benne biztos, hogy ez jó ötlet volt, de hé, az most megy, I guess, és akkor itt hova kellene mennem? Mert én ideben nem tudok elbújni. Én ideben semmiképpen nem tudok elbújni. Vagy el kellene futnom bal oldalra, vagy egy asztal alá kellene elbújnom, és be kéne hitelnem, tehát a quick time eventet normálisan, mert ott egyébként nem az F-et nyomtam, tehát ott elcsesztem a quick time eventet, valószínűleg azért haltam meg, ha feltételeznem kell. Szóval, megpróbáljuk ugyanezt még egyszer, csak úgy, hogy nem cseszem el, oké? Várjál, jobbról jön a hang, akkor valószínűleg jobbra kellene elfutnom, és tehát itt kellene esetleg a szellőzőt, lenne időm kicsavarozni, hogyha bemegyünk a leghátsóbb szobába? Figyelj! Készülj fel! Elvakítottam a palit! Baj van. Baj van. Mindenképpen ki kell futnunk, erre fel kimehetek még, igaz? Ó, itt a szellőző, várj, itt a szellőző! Bro, nem megy gyorsan. Oké, ez ki van nyitva. Új, már Poli, mit csinálsz? Nem tudod megemelni, Poli. Oké, újra. Egyébként meg kell vennem ennek. Hogyha ennek a játéknak ennek kijön a soundtrackje, tehát megvehető módon, én meg fogom venni a soundtracket, mert egyébként nagyon-nagyon jónak találom a zenéket benne. Jó, tehát nagy valószínűséggel azt akarja a játék, hogy elfussunk ide. Vagy bal oldalra. Szerintem. Remélhetőleg. Szóval még egyszer is nagy valószínűséggel akkor tehát azt várja el a játék, hogy balra menjek el. Szerintem.
Tehát elbújunk, megvakítjuk, elfutunk balra, szerintem az lesz a meta. Vagy vissza tudunk menni oda, ahonnan ő jött, mert itt már mindenképpen volt egy búvóhely, amit tehát nem kell itt csavargatni, hogy mert az nem ment, ahogyan láthattuk. De meg lehet, hogy tehát annyira egyértelmű a válasz, hogy szó szerint csak el kéne futni jobbra, mert onnan jött a hang, egyértelműen azt akarja a játék, szerintem, hogy jobbra fussak el. Nézzük meg! Oké, figyelj, kergesd a másik gyereket, jó? Én eljöttem, én nem vagyok itt, oké? De most az a baj, hogy itt egyáltalán nincsen nekünk búvóhelyünk. Ezt viszont be tudjuk nyomni. Én pedig be tudok menni ide hátulra, és... itt esetleg el tudunk mi valahova bújni. Ebbe a szellőzőbe... az baj! Az a baj, hogy én ott nem tudok elbújni egyáltalán. Ja, dehogy nem. Bro, mi ezt, hogy nem tudsz elbújni? Ott egy doboz. És hogy nem vettem észre. Szóval, szokásos meta most már. Elfutunk csak úgy szépen jobbra, és megnézzük, hogy errefele ki tudnánk-e használni esetleg. Nem is nyomom meg azt az audio lúrt igazából, mert szerintem semmi értelme. Szóval idejövünk szépen a dobozba valahol. Ott a doboz. Megvan a doboz, megvan a doboz. Szerintem sikerült elbújni, nem? Ott jön. Mi? Le kell szvatolni a fókukat? A... Oké, le kell sapkodni a pókot. Nem mondod komolyan, hogy vannak kicseszett minigémek, amiközben bújkálunk. Ez hatalmas, ez nagyon-nagyon ötletes és rendkívül jó. Viszlát. Akarsz elmenni? Miért vagy ennyire közel hozzám? Húzzál már ennyire, légy szíves. Viszlát. Viszlát. Jó, mi a tervünk arra, hogy innen kijussunk? Mert tehát most megint csak escape van, ami azt jelenti, hogy megint csak... kobbarra kell mennünk, na de! Ezek az ajtók, ezek itt teljes mértékben le vannak zárva. Legalábbis nagy részük. Vissza tudnánk menni a balpithez. Az is technikailag egy kiszabadulás lenne szerintem, nem? Vagy most ebben a világban akarunk mi kijutni mindenképpen? Mert az őszint megvalva talán a legkönnyebb opció az az lenne, hogyha csak szimplán visszamennénk a balpitbe, de nem, mert a küldetés az azt írja, hogy escape, szóval. Igen, mindenképpen ki kell menekülnünk, nem pedig vissza kell mennünk, szóval. Pedig technikailag az is egy kimenekülés lenne véleményem szerint, de oké. Okay. Kimehetek? Szerintem kimehetek. De attól kell most viszont vigyázni. Mi van? Tökön volt ez a springtrap jumpscare, hagyjál már, kimegyek még egyszer, figyeld, még egy jumpscare. Miért volt springtrap jumpscare, hagyjál már a baromságaiddal, légy szíves. Itt egyébként tényleg nem lehet elbújni szerintem. Nem. Tehát ez az egyik legrosszabb szóba gyakorlatilag, nem lehet elbújni. Nem akarok hangot kiadni. Mindig asztaltól asztalig kell mennünk. Itt a springlockos ruha. És hát ez csak egy üres endó igazából. Ezt a többi gyerek is megcsinálták? Esetleg apámmal is? Meg kell találnom. Az a rádió az mindenképpen figyelemelterelő eszköz lesz. Aha. Cső? Csörög a telef? Valaki vegye már fel. Hol csörög a telefon itt? Nem? Mi francot érdekli, hogy hol csörög a telefon? Menjünk el, basszus! Így. Azaz. Oda aranyos, ilyen kis képregény stílusban van megrajzolva, tök aranyos. Oké. Okay. Hova menjek? Mit tehetnék? Ott hagytad apádat. Szereztem egy... van a játékban egy vicc ending? Megszereztem azt az endinget, és szimplán hagyjak itt mindenkit a francba? Én tehetek róla, figyelj! Azt mondta a játék, hogy menjek el. Én megkérdeztem, hogy most akkor visszamenjek az előző világba? Vagy menjek el? A játék azt mondta, menjek el? Elmentem. John Megacat pedig azt mondta, hogy oké, akkor ez egy ending. Tehát akkor balpit volt az opció. Jó, akkor balpit. Jó, remélem tudjuk folytatni, és nem kell emiatt most újra játszanom a játéknak az elejét. Ámen, köszönöm szépen. Tehát akkor balpit volt az opciója. És akkor honnan folytatjuk? Hallod, most megint ezt literálisan lejátszottam már vagy 6-szor. De hé, így láthatunk még egy elbújásos minigémet, amik egyébként rendkívül szórakoztatóak. Eddig az összes jó volt szerintem, kíváncsiak mik vannak még. Jó, akkor most nem kimegyek az ajtón. De azt írta, hogy escape, get out of here. Hogyha visszamegyünk a balpitba, az nem éppen egy escape, mert ugyanúgy visszamegyünk az olyan szituációba, ahol kergetve vagyunk és meg tudunk halni. Én ezt az opciót gondoltam az escape-nek, hogy kimegyek az ajtón. Technikailag escape volt, tehát... Na és akkor sprint! Vissza az akcióba, jól van, szokásosan mehetünk is, akkor ide bebújunk. És megyünk is kifelé a kijárati ajtón.
Így is van, és sprintelünk át egyből a túloldalra, ami valahol itt van a búvóhely. Annyira retek nehéz ezt a sötétségbe megtalálni, de jó, megvan. Na most akkor Spring Rapidja fog elméletileg jönni. Üdvözlet! Megint a pókos, oké, pókos. Itt meg lehet, hogy itt mindig a pókos van, nem tudom, meg lehet, hogy ezek scriptidek? Nem hiszem, de ezen kívül jól szórakozom. F az eddig nem volt, nehogy bevágja egy ilyen ét vagy üt, mert azok nem tudom, hol vannak a billentyűzet. Szerintem most már kimehetek, nem? Én azt mondom, hogy most már kimegyek. Szerintem a kinti jumpscare az mindenképpen scripted. Tehát most egyből, ahogyan kimegyünk, kapni fogunk még egy jumpscare-t szerintem. Megnézhetnénk? Cső. Lehet nem kellene futkozni, mert az eléggé hangos. Viszlát. Oké, jumpscare. Most megy el. Nem? Bement valahova. Jó, akkor én most jövök ki. És imádkozom, hogy nem ide jött be. Milyen bunyó van itt, hallod? Vissza a balpitbe, oké, vissza a másik világba, ami technikailag nem escape szerintem. Mert tehát... nem volt elég időm, hogy megkeressem apámat, de... előbb be kell terveznem a dolgokat jobban. Bocsi apa, vigyázz magadra, amíg visszaérek. Oké. Na most akkor... most menjünk haza. Most akkor várjunk holnap. Na várjál. Most kijöttünk onnan, azzal a küldetéssel, hogy escape. És most gyakorlatilag visszamegyünk. Tehát oda, ami megint csak... tehát veszélybe megyünk. Jó. Mi... milyen oknál fogva látjuk mi így apánk? Ó, macska! Nem. Ez csak egy álom volt. Akkor el kellene kezdenem a napomat. Meg lehet simogatni a cicát! Don't jinx yourself. Cica! Ez a legjobb funkció az egész játékban. Ez zseni, minden egyes játék, ahol vannak állatok, kötelező, hogy olyan funkció legyen, hogy megsimogathatod őket. Hogyha nem, akkor 1/10, ne is várjatok, hogy játsszak vele. Brót már legalább 11-szer megsimiztem, de azért kellett még egy párszor. Zseniális. Ó, itt van a robot! Ja nem, ez a lávalámpa. Ja, ez a robot! Mi az? Jövök vissza, nyugi. Azaz. Na ez a jó gameplay. Ez határozottan a jó gameplay. Hát jó, sajnálom macska, de nekem valószínűleg el kell mennem elkezdeni a napomat. Remélhetőleg Spring Trap nélkül. Benézhetek, hogy tett... minden rendben van? Mi? Anyjanak a telefonja. Úgy tűnik, hogy volt néhány üzenet tegnapról. Oswald eléggé nehezen kezeli a dolgokat mostanában. Nem lehet könnyű egy gyereknek megérteni, hogy az apja elvesztette a munkáját. Megpróbálok valami kedveset tenni neki, amikor felveszem a Jeffiktől ma éjszaka. Megy még tovább? Ja, nem. Tehát el tudtuk olvasni apánknak és anyánknak a beszélgetését tegnapról. Gyakorlatilag jó van. A mi pincénkben nem voltunk még. Az én felkelő 6. osztályosom. Az első nap van iskolába. Még mindig alszol, fiatalember. Remélem, hogy nem. Nagyon furámom volt apámmal kapcsolatban. Ja, ne is foglalkozz vele, apában minden rendben van. A szitkezőben vár téged. Mi? Előre szeretnénk nézni a pincébe. Itt nem voltunk tegnap. Nézzünk le a pincébe. Jó, meggondoltam magam, nem is kell itt lennünk. Ó, gyerem! Ez majd hasznos lesz. És itt? Ezek a poros dobozok már olyan régóta itt nem vannak, amíg csak vissza tudok emlékezni. Oké? Az mi? Egy súly ellenálló mechanizmus, amik meg tudnak állítani egy joysticknak a mozgását. Ez valamelyik játékgéphez lesz jó valószínűleg, de... úgy néz ki, mint egy mikrofonálvány egyébként. Úgy néz ki, mint egy ilyen asztali mikrofonálvány. Mindegy, ez egy búvóhely lent, oké, tehát a pincében is el lehet bújni, és a mosógép az valószínűleg meg egy hangcsináló. Jól van, annyi patkány van itt, nem tudunk ide lerakni egy patkánycsapdát. Hova megy az? Én arra vagyok kíváncsi, szia anyu. Tudunk még tovább beszélni? Ha a reggeli már az étkezőben van, siess, mert ki fog hűlni. És majd veled eszek én is holnap, csak majd picit be kell ugranom munkára. Jinx szétszagadta a rózsaszín hazukámat, szóval el kell vinnem majd a varróhoz. Valami tegnap ilyen nagyon megijeszthette. Szegény lány. Hol van macska kaját? Nem tudunk esetleg adni Jinxnek, hogy valami? Nem? Ha megtaláltam Jeffnek a telefonszámát. 555-5333. Egy teljesen átlag amerikai szám, apu. Igen, valahogyan erre számítottam. Meg lehet, hogy ma inkább nem eszek reggelit. De apu veled szeretett volna enni ma reggel. Meg lehet, hogy talán inkább másik reggelen. De ne felejtsd el az ebédedet, mert meg fogsz éhezni ma. Jól van. Szedd el az ebéd zacskódat.
Apu. Úristen, hogy követ a feje. Apu. Szia. Azt hittem, hogy meg fog rágni, meg vagy valami, de nem, csak figyel engem. Ó, egy extra elem. Érdekes. Wow, ez nagyon bizarr, ez nem tetszik. Egyáltalán nem tetszik, oké. Okay. Sokkal ijesztőbb így, hogy nem csinált semmit, mint hogyha nekem rohant volna, vagy valami. Tudod mit, anyu, inkább errefele megyek ki a házból, nem nél szeretnék ott. Nem tudok csak visszamenni, aludni? Mi a francnak van kedve első nap bemenni suliba? Semmi nincsen benne első nap amúgy sem. Tehát mi, bemész azért, hogy elmondják mi az órarend, az hazajössz. Nem baj, megsivízik azért a cicát. Cica. Na, nincs időm. Mi szerint nincs időt, hallod? Én olyan jókat aludtam suli napokban, hogy ez nem így. Ha komolyan mondom, akkor lehet a legjobban aludni, amikor valahol kéne lenned. Tehát akkor alszol a lehető legjobban. Komolyan. Padlásra felmenjünk? Nem hiszem. Mondjuk megnézem fényesen a padlást, mert eddig sosem láttuk még nappal. Hát nem sokkal több fény van az őszintén megválva, de fúj, pókok vannak. Nem szeretem a pókokat, nem vagyok velük jóban. Nincs itt fenn semmi, amivel interaktálhatunk. Na, ezek a régi bőröngyeink, de már nem mentünk el eléggé sok ideje. Ja, hát gondolom amiatt, mert tehát most Fatának nincsen munkája, úgyhogy most gyakorlatilag mutár dolgozik, csak azért, hogy eltartsa a családot. Ja, eléggé nehéz időszakok. Elmentem suliba. Nagyon nem tetszik az, amit Fater csinál, bármit is csinálod, hogyha ő egyáltalán apám. Mondjuk anyu technikailag úgy látja. Mitől látjuk mi úgy apánkat, mint hogyha Springtrap lenne? Ha. Valószínűleg abból a traumában ered ki, hogy mi nekünk folyamat, tehát minket folyamat csak elvittek Jeff Fakehez, és csak szimplán ott kell tölteni az időt, mondjuk. Ahhoz képest, hogy unalmas, ahhoz képest nem hiszem, hogy ebben trauma lenne. Mondjuk ki tudja, a gyerekekben a legkisebb dolgok is nagyon mély nyomot tudnak hagyni, szóval mindegy. Itt van egy kép mamáról a polcon, még mindig a közelben ér. És a szüleim nem akarják, hogy elköltözzünk távol tőle. Ez az egyik indoka annak, hogy itt maradtunk ebben a halott falukában. Jól van, viszlát, elmentem suliba, csak úgy elfutok suliba, vagy tett apu viszel, vagy nem? Ja nem, én csak úgy első. Ja, mondjuk nagyon kicsi ez a hely, tehát be kell vallani, hogy hát hallod, nagyon kicsi ez a hely, de szerintem az őszintén meg van nagyobb, mint ahol lakom, tehát. Oké, okay, első nap suliba, remélem suliba, várjunk, vannak egyáltalán barátaim mi nekünk suliban? De azt akarom mondani, a reggel ezek a dialógusos, ez a Miss Matchim, vagy mi a tökön volt a neve? Négyen vagyunk egész suliban. Ja nem, ennyien vagyunk egész suliban. Jó, már megvannak itt lent a nördök. Megvannak itt a kemény gyerekek, a delinquentek, ők a bullik, ők a bugs. Itt nem tudom kik vannak. Ő egy random felnőtt, aki valamiért általános iskolába jár, vagy csak szimplán korábban nőtt meg, mint mi, nem tudom. Nem tudom abba hagyni az arra a dologra gondolást. Annyira kívánom, hogy csak elfuthassak. Nem szeretnék beszélni a többiekkel? Ah, ki a francnak van egyáltalán kedve ebédet enni ilyen időkben? Biztos vagy abban, hogy ez egy jó ötlet? Jet. El is mehetsz közülünk, hogy te ekkor egy csirke vagy. Mit akarnak kezdeni? Valami bullyingra készül. Ja, hogy szétrombantottak egy kis dinamitet a földön. Oké. Okay. Hé, ez ki volt? Miért az a neve, hogy alulfizetett tanár? Putás! Ja, hogy ő az alulfizetett tanár, jó, akkor ő gondolom ilyen újonc, hogy nem tudom. Nézd meg, hogy mit hagytak hátra. Ah, kíváncsi vagyok, hogy annak a gyereknek van-e még több ilyenje. Mire tudnánk használni az őszintet megválva? Nem nagyon tudom, mit sem. Oké, okay, menjünk vissza órára. Nem tudom, a tanároknak mindig ilyen nevet szoktam adni. Menj vissza órára, nem, előbb körbe szeretnék nézni. Beszélni szeretnék itt a delinkventekkel. Szaga van, mint a friss húsnak. Ez az ebédem. Osvárd, az ocelot elfelejtette, hogy kell enni? Ez lenne igazából az egyetlen egy dolog, amit jól tudnál csinálni. Har, ez jó volt, Dylan. Ezek nagyon kemények. Na várjál, szerintem általános iskolába járunk, nem gyerekek vagyunk. A Palinak kék a haja? Nem hiszem, hogy lehet valakinek kék haja természetesen. Tudja, a franc, mindenféle támadó helikopter létezik már, na figyelj. Az én családomnak három macskája van. Na, én imádom a macskákat. Nekem két kutyám van. Nekem van egy nyuszim. Utálom a nyulakat. Az az éjszaka után én is egyébként. Ó, egy elem! Remélem még mindig van benne töltet. Visszamehetünk órára? Miss Mitcham. A franc az a név, hogy Miss Mitcham. Oké, okay, menjünk vissza Miss Mitchamma. Ja, hogy itt meg másik emberek vannak, de hé, még valakinek kék haja van, mi a franc? De várjál, olyan helyre járunk, ahol az alakokat, a színeket és az ABC-t tanuljuk, és valakinek festett haja van. Amin, figyelj! Egyébként jó ember beszél pont. Na, nekem természetesen piros. Haters gonna hate. Na, le lehet nyugodni, osztály. Ne feledjétek, a csengőre kell figyelni, és... Oké, okay, mehettek.
Jó, előbb beszéltek mindenkivel, szeretnék mindenhol körbenézni, mert díjazza a játék a körbenézést mindenképpen. Látok egy kis házat, vízen esetleg, egy macit, egy virágot, ott még egy macit. És ennyi volt, és itt vannak a számok is, tehát meg a számokat is tanuljuk, veletek beszélhetek? Tehát ti mik be vagytok? El sem hiszem, hogy ennyi munkát csináltunk is iskola első napján. Haha, dolgoztunk egyáltalán ma, ja, félig alva lévő diák, hallod? Az első nap aludni az azért Craig. Összet megvalva az első napok az iskolában mindig annyira crazy-k. És így visszaemlékezek arra, amikor még én iskolás voltam, az első napok voltak mindig a legjobbak, mert soha semmit nem csináltunk. Utolsó napokon meg ma olyanok voltak, hogy összet megvalva nem tudom, nem szoktam bejárni az utolsó napokon. Annyira durva így belegondolni, hogy valamikor iskolás voltam. Pedig egyáltalán nem volt régen, tehát úgy beszélek róla, mintha valami 30 éve lett volna, szó szerint tavaly még iskolába jártam. Annyira fura. Mindegy, itt egy könyv. Nincsen se időm, se kedvem, hogy most itt nekiálljak könyvezgetni. Jól van, megbocsáss, megértelek, én is így voltam vele suliben általában. A szüleim általában a roller ringbe szoktak menni az első nap után az iskolába. Hát figyelj, te legalább elmehettetek, én sosem fogom megtudni, hogy milyen lehetett, mivel már nincsen ott. Ez a fasz, ez nagyon kíván gyurva amúgy általános iskoláshoz képest. Tehát a pali az izé, Leon Resident Evil 4-ben. Már sokkal szívesebben ülnék otthon és játszanák egy kis Field Forge-ot egyébként is. Szerintem úgy érted, hogy elkezdem a Washington Irving eszémet, nem igaz? Ja, az Miss Mitchell mondta, természetesen Mitchell, én is azt mondom, hogy nekiállok majd az... Milyen Irvington Washington? Ez ki a franc? Na, majd a ChatGPT megírja, figyelj. Igen, kell valami osvád. Szükségem van... nem, semmire Miss Mitchell, hagyjuk inkább. Oké. Ennyi volt, szerintem mehetek ki, mindent átnéztem. Ha csak nem tudjuk kirabolni a gyerekeknek itt a zsákait, hallod? Itt lenni van egy zsák. Nem? Itt esetleg a könyv, ilyennél nem lehet lejjebb menni, oké, jó, akkor szerintem ennyi volt számomra a suli. Nocsá, én elmegyek haza, mondjuk táska nélkül jöttünk suliba, mi még az egyetlenek, akik táska nélkül jöttek. Érdekes. Egy vissza a suliba poszter. Az utolsó szög a sírba, a nyári vakáció után. Szia! Egy brilliáns ötletem van az iskolai tehetségműsorunkra. Egy szinkronizált vízilufi csata műsor. Epikus lesz. Wow, az eléggé menőnek hangzik. De miért pont vízilufik? Miért ne vízilufik? Tusé! Természetesen, meg bagett, meg nem tudom, azt szokták szerintem mondani. El sem hiszem, hogy mi történt ma kémia órán. Első nap kémiátok volt? Tegyük fel, hogy hétfő van. Mert hogy első nap általában meg szokták adni az egész hetet. Hétfőn kémia az... Hát én nem azt mondom, de... Az brutál, nem mindegy. El sem hiszed, mi történt ma kémia órán. Csináltunk egy vulkán modellt, és felrobbant, lerobbantott a tanárt. Az egész osztály szakadt a röhögéstől, hallod? Mi ezek sose csináltunk vulkánokat. Na mindegy. Elég úgy tűnik, hogy valamiféle gyülekezet lesz pénteken. Eléggé szórakoztató lehet majd. Hé, te vagy az a pali, aki csinálta azt az ördög patront. A nevem Jet. De ez is eléggé jól megy, igen. Van még több, amit esetleg kölcsön tudnék kérni? Először is gyerek, nem tudsz kölcsön kérni egy ördögpatront, mert ezek egyszer használatosak, vagy petárda? Tök mindegy, ami robban. Oké, akkor tudnál nekem adni egyet? Tudod, hogy mennyibe kerülnek ezek az izék? Tudod mit? Általában a könyvtárba szoktam lenni suli után. Hoz nekem valamit, amit nem tudok máshonnan megszerezni, és esetleg cserélhetünk. Oké, akkor majd velem fogunk cserélni. A pali egyébként literálisan gyerekkorában, tehát gyakorlatilag bombákat gyárt. Ez a pali felső osztályban csőbombákkal fog suliba jönni. Gyerem, ez jó lesz majd a zseblámpámba. Természetesen, te mondtál már nekem valamit? Itt láttad már az új Wrestle Quest játékot? Apám mesélgetett nekem az összes pankrátorra. Nem is tudtam, hogy mennyi minden van ebben az egészben, de most már tudom. Ószi! Ha te mondod, figyelj, mennyire élethű ez az iskola, mennyien tehát mászkálnak csak így szimplán össze-vissza. Még több trófea található a gimnáziumi csapatban. Igen, az összes kickballra van, de akkor is. Tehát figyelj, legalább vannak egyébként elért dolgaink. Bemehetek a másik osztályban? Mert amúgy én tényleg körbe szeretnék nézni abszolút mindenhol. Én nagyon élvezem ezt a nézünk körbe a suliban témát. Na de ez egyébként eléggé unrealisztikus, mert általában, hogyha tehát mondja a tanár, hogy mehetünk, akkor tehát sprintelni szoktunk kifele, tehát hogyha az az objektív, hogy menj haza, akkor nem szoktunk ott maradni az iskolában, tehát ez egyszer nem történt meg, amíg iskolába jártam, mert csak egy ember van itt benn. Tanár esetleg itt van? Itt robbant rá a kémia tanára az a izé? Nem. Valakinek a zsákat nem tudom kirabolni. Hodú. Hogy egy kazetta? Voucher validátor. Be lehet szkennelni a valóságát a nyereményeknek, akkor ez megy majd a ticket bootba, igen, a jegydarálóba.
Oké, tehát akkor most meg tudjuk javítani azt is. Jól van, én viszont megint csak körbe szeretnék nézni. Első nap, amikor behívtak, egyből majdnem délután 3-ig benn voltatok? Na, az viszont gyilkosság, az ténylegesen gyilkosság. Nem fogom megosztani a rajzaimat ezen a helyen többet. Nem szeretném látni ezeket a szörnyeket már iskolában is. Jó, mondjuk otthon is eléggé kibírhatatlanak. Én hallottam, hogy a takarító a felmosójához beszélt ma délután. Valószínűleg valamiféle tisztító szellem által lehet megszállva. Természetesen én is úgy gondolom. Ez az úr, ez honnan jött? Én te hallottam a Goobáról? Úristen, ez egy VTuber fan, Gooba Gargura Mansion, let's go! Mi van Goobával? Ő egy Grem, mármint egy aranyos cápa. Ez tényleg egy Gargura referencia. Ez mit keres egy FNAF játékban? Dehogy is aranyos cápa, dehogy is egy gremlin, fix info gremlin. Ne, semmi használható, csak szemét. Jó. Az igazgatóhoz esetleg bemeltünk? Már az igazgató sincs itt? Na akkor onnantól lehet tudni, hogy te otthon kellene lennünk, hogyha már a tanárok sincsenek itt, se az igazgató. Hogyha hunyorítok, akkor látom innen a házamat. Menő, akkor eléggé közel lakhatunk. Jó, mondjuk nem nagy városka, tehát láttuk már. De relatívan sok gyerek él itt, tehát még most is. Erre fel esetleg ki tudunk menni, mert a kijárat lefele volt. Vannak még emberek az udvaron, ez mekkora már? Csetek veletek, beszélhetek? Ja, ez az állatosak, igen, utálom a nyuszikat, persze. Ennyi volt? Kosarazzunk? Most? Na, gyerünk már. Hát, miért ne? Nem lehet? Nem, oké, okay. Pedig amúgy én olyan három pontosokat dobnék innen, mondjuk ez technikailag csak egy fél pálya. De ez annyira otthonosnak néz ki, annyira élethű, tehát tele van élettel az egész iskola. Kérlek, szurkolj majd nekünk az országos röplabda bajnokságon. Persze, a röplabda az nagyon cracked sport, imádtam röplabdázni. Tudom, hogy bennünk van, hogy most már megnyerjük ebben az évben. Persze, én hiszek bennetek. Egyébként a röplabda szórakoztató, meg akkor is, hogyha nem nyersz, meg akkor is szórakoztató. Ajaj, mi lenne, hogyha arról olvasnál egy könyvet, hogy ne legyél egy loser? Ha! Gyerünk már, hagyjuk abba az időpazarlást ezen a Schreberen. De most miért? Most csak azért, mert könyvet olvas? Ne is hallgass rájuk, csak Dylan irigy, mert te tudod, hogy hogy kell olvasni. Köszi. Az előző iskolámban is szekálva voltam azért, mert mindig olvasgattam. Hát, akkor az előző iskolád eléggé hülye lehetett. Én rengeteg skifit szoktam olvasni, te mit szeretsz olvasni? Az ókori görög mitológiát. Már... Gondolkoztam rajta, hogy belekezdek abba én is. Igazából nem nagyon tér el a skifitől, általában arról szó, hogy bátor vagy a lehetetlen szituációkban is. Hát, hogyha szeretnél olvasni bármit, amiben képek vannak, akkor kölcsönadhatnék neked egy-két képregényt. Hogyha szereted a művészetet, akkor meg lehet, hogy ezt fel tudod majd hasznosítani. Segítettem a papámat, hogy takarítsunk néhány szemetet, és találtam ezt a régi rajzos könyvét. Vannak benne nagyon menő rajzok. Meg szeretném nézni, papa, miket mókot. Oh, hella, ő csinált az animatronikokat vége a világra. Nem szabad enni csika körül. Miért kezdette büdös lenni? Mi ez a szag? Te kettő észrevette a szagot is, nem csak én vagyok az. Ez belekötődik abba talán, hogy a FNAF 1-be ugye amiatt rúgnak ki minket, mert büdösek lettek az animatronikok. Ja, meg nem csodálom, literálisan egy gyerek van belegyűrve, tehát. I guess. Új viselkedés, augusztustól csika... szemét telepeket csinált, és szemét hegyeket. De ezzel legalább felhívta a figyelmét a dolgozóknak, hogy a szemetet ki kell vinni bezárás előtt. Ki kell kapcsolni a szagló protokolt reggel alatt, hogy Csika ne lopja el a játékok. A gyerekek pedig sírnak, hogyha meglátják az Endo száját. Igen, kifejezetten az volt neki szerintem a legijesztőbb része egyébként is. Széges probléma, hashtag 89 vagy 83. A belső törzs az javításra szorul, és az utána nézést egy picikét eltoltuk. Oké, ne próbálj meg játszani Bonnie-nak a gitárján. Bármiféle hangdoboz meghibásodás le kell jelenteni a felsőbb menedzsmentnek, oké? Elállítani kell neki egy picikét az ölelésén, mert eltörte egy gyereknek a hátát már megint. Mi az, hogy már megint? Ez egyáltalán miért egy protokoll? Oké, állítgatni kell megint. Már hányadjára csináljuk ezt? Ó, hogy ez van tovább, előrébb is van? Ó, matricák, oké, itt van valami Pikachu, itt van valami tolószékes Freddy, ez... Én nem tudom, hogy mik ez. Most hátulról mentünk előre, vagy előről mentünk hátulra? Tudja a franc, oké. Hozzá kellett ragasztani a sapkát a fejéhez, mert egy gyerek folyamat ellopta. Rendben, a fölöttünk lévőek az őszintén megvalva nem nagyon foglalkoznak a biztonsággal. Az állkapcsok még mindig eléggé ismeretlen viselkedést tudnak nyújtani az új modelleken. Miért kiabál folyamat? A világos fényeket távol kell tartani Freddynek a látása elől, mert egyszerűen megőrül és kifüstöli a csípjeit. Nem szabad meglátnia a kameráknak a vakuját. Ne felejtsd,
a sötétségben a szemek figyelnek, és ez mellett kihúzva, nem tudom, mindegy. Ez egy AI programozás, ami azt okozta, hogy Freddy nekiállt követni a partizókat, és védte az ajtókat. A Tech 2-es csapatot ráállítottuk erre. A Tech 2 tud valamit, ő hol van. Ja, hogy ez nem egy csapat, hanem a Tech 2 az csak egy dolgozó, ő a Technician 2. Freddy folyamat megpróbálta leszedni a saját fejét. Tech 2-t ráállítottuk már. Nem szabad bulizni. A Tech-et behúzták már az 5. műsorra sorozatban. Csak úgy felírtam magamnak későbbre, rendben. Random dolgok elkezdtek megjelenni olyan helyeken, ahova nem illenek. Biztosok az embereket, hogy figyeljenek oda. Ez egy nagyon-nagyon durva egészségügyi megszegés. Nem mintha a fölöttünk lévőket érdekelni egyáltalán. Még több random dolog kezdett el megjelenni egy ilyen körkörös kupacban. A kupac teljes mértékben a középponttól indult. Sika volt az, aki idehozta az ellopott kajákat, hogy megegye. Akkor ezért eszik ő szemetet, gyakorlatilag jó. Egy nemrég történt biztonsági frissítés, kisütette Chikának az AI chipjét, amivel nem indultak el az önnyugtató rutinjai esténként. Megharap téged, tarts távol az ujjaidat, te kettő eltűnt? Valaki bejutott a cupcake-nek a hangdobozába és beleprogramozta, hogy morogjon. Te kettőt megkérték, hogy vizsgáljam meg. Oké, gitármodellek megint csak. Úgy gitármodell, Bonnie-nak a gitárhúrjai most már egyszer szakadnak el hetente. Meg akkor is ki kell cserélni őket, hogyha nincsen semmi bajuk, hogy nehogy szétszakadjanak, amiközben fellépés van. És hogyha van olyan, ami jó még, akkor azokat rakd el vészhelyzet esetére, rendben. A felsőbbek kérték, hogy az összes régi húrt ki kell dobni, mivel éppen van egy peres ügy, ami folyamat alatt van. A Tech 2-nek mondták, hogy dobja ki őket a malomnál, EOD mellett, az mit? Ja, end of day, jó, tehát a napnak a végén, rendben. Valószínűleg nem akarják, hogy bepereljenek minket megint. Az elektromos megrázás incidens óta szegény gyerek. Mik történtek ez ebben a pizzériában? Oké, ez egy részletes lemodellezése a szemeknek, hogy hogyan működnek. Ez pedig a ruharéteg, tehát itt van a teljes ruha, itt van a kitömítés, és akkor az endoszkeleton ugye alatta van, jól van. Ja, és így értünk körbe, oké. Okay. Ez hihetetlen. Ő valamiféle technikus volt, de valószínűleg csak kis firkák és jegyzetek a régi munkájába. Nem szeretne róla beszélni viszont. El akartam dobni, de nem akartam elpazarolni a papírt, érted? Haha, igen. Én Gabriel vagyok egyébként. Ó, én Oswald, ez egy... Érdekes rajzkönyv, Gabriel, kösz szépen. Megtarthatom, vagy tehát csak úgy szimplán... Jó, megtartom meg ezt, mindegy. Menjünk haza? Menjünk haza? Miért is nem menjünk haza? Beszéltek veled újra? Vedd jó hasznát annak a rajzoskönyvnek. Ja, persze. Ja, nem akartam visszamenni. Bocsi, azok elmenem, várnak otthon, vagy hát nem, de azért meg a haza akarok menni. Oswaldnak a ház. Egyébként maradni fog az, hogy Oswaldnak hívom az urat, mert Oswald. Na se baj, menjünk haza. Ez a küldetés, ez pofon egyszerű. Csá. Nem. Jó, zsír, egyből ügykezik, hogy elfutunk. Hazaért apu. Éjszakai szekció, jól van, tehát megint éjszakai szekció lesz. Tehát akkor reggelenként most akkor iskolába megyünk és beszélgetünk és gondolom barátkozunk meg stb. Esténként pedig visszamegyünk Jeffékhez. És nézzük, rendben, most visszamehetünk Jeffé termébe, de szerintem van már egy tervem is. Előbb viszont ki kell jutnom innen megint. Oké. Okay. Ezt holnap fogjuk innen folytatni. Ez a játék, ez még mindig zseniális. Egyszerűen nem tudom szavakkal leírni, hogy mennyire jó ez a játék. Holnap folytatjuk majd akkor. Csösszök, Hali. Bra. Eléggé durva lesz napi 2 uploadot tartani, de megpróbálom.